No szia, itt alszunk. Ilyen hegyek vesznek minket körül. Itt egy ház, ebbe a házba alszunk, az a két kocsi, azzal jöttünk. Hoppá, most látom, hogy ezért nincs meg, na mindegy. Itt is van egy ház, ilyen faház. Mögöttünk folyik a patak. Ott a székem. Épp el van foglalva. Épp el van foglalva. Itt az előszoba. Egy WC, két WC, fürdőszobában. Elég jól néz ki, felkapcsolom a villanyt. Tök jó zuhanyzó. Van neki leülője. Ilyen izé. Akkor szoba, egy ágy, két ágy, 3 ágy, tévé, hűtő, radiátor. Megvan minden, igaz? No, kijövök. Van emeleti rész is. Nem tudom, nincs itt senki. Kurva jó esik az eső. Nagyon jól néz ki. És nem látom kiválni. Megyek a patákhoz. Itt van mögötte a ház, itt a ház. És itt van mögötte egy patakocska. És itt zubog, ott lehet is látni. Fasza, nagyon fasza. Nagyon tetszik. Nagyon jó kis ház, és ott mellettünk ott van egy ilyen bár. Majd ott megiszunk egy sört este. Az a másik ház, meg itt is van egy kis ház, van ilyen grill, kiülő. Az minden. Van még 20 másodperc. Fel is veszem gyorsan, hogy látszódjon a telefonszám, meg én.